Rikári Vlog, sziasztok! Ez a jelenet akkor két videóban is fog szerepelni, egyrészt az utazósban, másrészt viszont akkor most kezdődik a zágrábi városnéző, körbetekintő, csavargós videó. Leszállunk itt a vonatról, és akkor most az a koncepció, hogy a városról a utazós videóba csak egy pár snittet vágok be, és akkor csinálunk külön egy ilyen városnézős történetet. Ugye ezzel a vonattal érkeztünk, én a horvát stockban kaptam helyet, de vannak rajta ugye magyar kusett kocsik, fekvőhelyes kocsik, meg ugye volt resti kocsink is, úgyhogy nagyon jót utaztunk. Hát egy kicsit hosszú volt az út, meg összeszedett a vonat egy kis késés, de hát ennyi belefér. Kicsit belehúzunk a városnézésbe, és akkor így nem lesz probléma. Ugye így már egy szűk 5 óránk van itt Zágrábban. Egy kicsit rohanós ez a történet, de hát egy nap alatt megjárni Zágrábot így volt lehetőség vonattal. És akkor mindjárt egy kis urbexel kezdjük. Szerintem ez a dolog ez egy ilyen podgyászlift lehetett, de ide nézzetek, hát kicsit így el van hagyatva. Nálunk is vannak ilyen, ugye megszűnt a vasúton a podgyászszállítás, és szerintem ott is ez tehetett be ennek a történetnek. Nálunk is vannak állomások, ugye, ahol vannak ilyen podgyász aluljárók külön, például Szolnokon és Kelenföldön, és ugye nem nagyon használják őket semmire, mert Kelenföldön már lehet, hogy nincs meg, de Szolnokon igen. Ide nézzetek! Van ilyen vagonhoztál, nem tudom, hogy működik-e. Érdekes. És akkor ez a horvát gép húzott minket Gyékényestől, ugye Gyékényesig a Trakszal jöttünk, a 22-es Veres Sándoros, és ezt a gépet kaptuk, ugye Gyékényesen irányváltás van, és ez húzott minket. Ugye egy időben ilyen gépek bejártak Budapestig, ilyen futáskiegyenlítés, vagy valami ilyesmi jogcímen, azt hiszem, hogy talán a 90-es évek végén, 2000 körül. És akkor egy ilyen nagyon röpke körbetekintő. Hát ugye ez Zágrábnak a fő pályaudvara. Hátul áll egy tolatógép, olyasmi, mint amilyen a osztrákoknak is van, ilyen kis dízel. És itt viszont a pályaudvar oldalában van egy ilyen kis szerkocsis gőzös, ezt akkor megnézzük közelebbről. Hasonlóak voltak nálunk is, és a háttérben egy Tátra villamos halad. Ezért drukkoltam, hogy legyenek régebbi villamosok is, mert hogy a fotókon csak az új alacsonypadlóst láttam, leginkább a frissebb fotókon és videókon, de ahogy néztem, kb. A fele a flottájuknak alacsonypadlós, az új kocsi, és akkor ezek szerint még járnak a régiek közül is. 125 052-es. Közben megy a legózás. És akkor visszatérünk itt a 3 csatlós kis szerkocsis gőzösre. Nálunk is voltak hasonlók, 326-os, 327-es
3.35-ös sorozat. Most, hogy ez melyiknek felel meg, azt nem tudom, meg hogy egyáltalán megfeleltethető-e neki, de egy kicsit körbejárjuk, és megnézzük, hogy hát ha van rajta gyári tábla, itt mellette pedig egy emlékmű, szerintem ez valamilyen holokauszt emlékmű lehet, vagy kitelepítés, vagy ilyesmi. Azt is közelebb megyünk, és megállapítjuk, hogy mit látunk. Ugye 125-ös sorozatú a horvát vasúti besorolás szerint. Gyönyörű gépecske. És kicsit körbejárjuk. Hát igazából fel is lehet rá menni, de én csak a kamerát fogom rá feldugni. Egy kicsit így a konyhára, hát egyet fellépünk, hogy látszódjon a konyha. Egy tipikus gőzös belső. A töltésszabályzó és a gőzszabályzó, a többit nem tudom, hogy micsoda, azt ne kérdezzétek. És ugye ott van a kazán, itt hátul a szerkocsiban pedig a szenet, és alul a tartályban pedig a vizet tárolták. És akkor itt van egy valamilyen tábla, hogy 8,8 tonna szenet lehetett belepakolni, és 12,5 köbméter vizet. Ezzel azért messzire el tudott menni a gőzös. Nem tudom, hogy miért vannak benne milyen papundeklik, hogy valaki szemét lerakónak használta, vagy esetleg a csövesek laknak benne, azt nem tudom. És akkor itt van róla egy ilyen kis ismertető tábla. A tábláról megtudhatjuk, hogy van magyar megfelelője, mert hogy magyar gyártmányú, 1891-es gyártmányú a mozdony. Majd megpróbálok róla információt találni, és akkor a leírásba, vagy esetleg így a kép aláírásba beírom, hogy ez milyen mozdonynak felelt meg. Az is lehet, hogy Trianonnál maradt ugye a horvát területen, illetve hát lehet, hogy valószínűleg előtte is itt dolgozott. Itt kijár a Mikulás vonat, hát azt sajnos nem tudtam felvenni, hogy a Mikulás felszáll a vonatra, mert már éppen indult. A pályaudvar impozáns épületét látjuk, annak ellenére, hogy jönnek itt a kiránduló buszok. Kihasználjuk a zajukat, mert a háttérben már kezdődik az, amiről Zágráb ilyenkor híres, a karácsonyi vásár, és már itt az állomás előtti, nem tudom, hogy milyen nevű téren is történik a dolog. De hát ugye bömböl a copyrightos zene, de így most az utcazaj ezt elnyomja, és ezért kihasználom az alkalmat. Valószínű, hogy az ilyen helyeken majd ilyen utólag alámondott snitteket tudok nektek felvenni. Egy kis karácsonyi dísz egyébként a pályaudvaron is van, nem tudom, hogy mennyire látszik. Ez egy kicsit ilyen neoklasszicista, szerintem ezt még a mávos időben építhették. Zvaničan ti je isti koji je sada, dobro, ne morate sad.
Akkor megvettük a villamosjegyet, ilyen napi jegyet vettünk, bár csak egy negyed napot tartózkodunk itt, és most akkor villamossal megközelítjük a belvárost, megnézem, hogy melyikkel kell menni. Itt az Adventnak a Coca-Cola gics részére annyira nem vagyok kíváncsi, inkább a szebbik részére. Az előbb sajnos elszalasztottam éppen, hogy messziről sikerült egy snittet felvennem, közlekedik ilyen adventi villamos is, Mikulás sapka van a villamos elején, de majd megpróbáljuk elcsípni, majd rágugrizok, hogy merre közlekedik pontosan. Akkor most blitzelünk egyet, mert nem működik a jegykezelő, tehát hogy az azt jelenti. Karácsonyi vásárok vannak, visszafelé gyalog fogok jönni, akkor már úgyis ránk fog sötétedni, és akkor egy ilyen kis tátra villamossal utazunk, egy ilyen szögletes tátrával, nem tudom, hogy milyen típus, és a vonaton kaptunk villamos vonalhálózati térképet, úgyhogy meg ilyen város térképet, úgyhogy nem fogunk eltévedni. És akkor meg is jöttünk, nem is jöttünk sokat, 2 megállót összesen, és mindjárt benn is vagyunk itt a városközpontba. Tulajdonképpen ez Zágrábnak a főtere, majd mindjárt körbe tekintünk, bár jó nagy tömeg van, de legalább nincs copyrightos karácsonyi zene. Ez ugye a Jelačić tér, és hát még mi nem annyira szeretjük, addig a horvátoknak ugye ez nemzeti hősük, úgyhogy nem véletlenül a főváros, gyakorlatilag a főterét róla nevezték el. Hát ugye a történelem meg a politika ilyen, hogy minden nézőpont kérdése. És akkor egy kis körbetekintő itt a nagy karácsonyi hangulattal, és megnézzük itt a tér névadóját, Jelačić, vagy horvátul Jelačić, horvát bán tábornok volt, és ugye itt áll a téren a lovas szobra, és hát ugye ő 1823-tól 59-ig volt hivatalban, és hát akkoriban ugye Horvátország a Magyar Szent Korona alá tartozott, és bár autonómiát élvezett, ugye mégis voltak szeparatista törekvések, és ennek az élére állt ugye Jelačić tábornok, és ugye a császári hadak mellett részt vett a magyar szabadságharc leverésében, és hát éppen ezért mi nem nagyon szoktuk őt szeretni, viszont itt nemzeti hős, ő törölte el a jobbágyságot Horvátországban, és ő alapította meg a horvát parlamentet. Egyébként Zágrábnak a belső városmagja, ez tulajdonképpen 2 régebbi városból tevődik össze, és ma is külön városrész. Van ugye az alsóváros, ahol most vagyunk, és erre
kicsit följebb van az óváros, a felsőváros, ami egy kicsit ilyen középkorias eredetű, ugye itt pedig ilyen szecessziós és modern épületek a jellemzőek. Mindjárt jobban körbe fogunk tekinteni, de óriási a tömeg amúgy. Ilyen jó pofa adventi szelfizőhely. Itt is van egy ilyen híres óra, ami úgy küllemre nem nagyon különleges, viszont ez is, mint nálunk a Széll-Kálmán téren, alias Moszkva téren ugye az óra, egy fontos találkozó pont itt Zágráb központjában. És akkor ugye, ha idegen városba járunk, akkor a piacot muszáj megnézni. Hát szerencsénk van, mert ugye délre értünk ide, de itt szombaton 15 óráig tart a piac, és ilyen jópofa piros ernyőkkel vannak a standok védve, és itt a Jelasics tér felőli részen itt ugye a virág árusok vannak, és föntebb, ott az már talán a felsővárosi rész, bár nem tudom pontosan ezeket a határokat, ott folytatódik egy sokkal nagyobb területen, és ott meg mindenféle zöldség, gyümölcs, kajálda, egyebek találhatók. Megyünk és megnézzük azt is. Az a teraszos kialakítás az engem a régi Fehérvári úti piacra, az Allé elődjére emlékeztet. És most itt fölsétálunk, de egyelőre nem húzzuk az időt kajálással, mert ugye rövid az időnk, és direkt úgy csináltam, hogy még idefelé leszállás előtt az étkező kocsiban kajáltam, és így akkor itt ezt a rövid pár órát nem kell ezzel húzni, de azért egy csevapot lehet, hogy bedobunk majd indulás előtt, és akkor a vacsorát meg ismét majd az étkező kocsiban igyekszünk elkölteni, és akkor kicsit itt már följebb jöttünk. Minden jót lehet kapni, itt balra a sajtokat, középen a zöldség, gyümölcs, és nézzétek meg milyen hangulatos kis piactér, nem is olyan kicsi, hanem óriási nagy. És ez itt már a felsőváros, az óváros, ahol most vagyunk. Nagyon hangulatos. És akkor
Itt a Káptalan Domb nevű óvárosi, felsővárosi városrészen a katedrális, az zágrábi székesegyház. Ez Zágrábnak és Horvátországnak talán az egyik legfontosabb műemléke és szakrális épülete. Szent Istvánról, meg Szent Lászlóról is elnevezték, most hogy éppen melyiket viseli, azt nem tudom. Ott a tornyait éppen felújítják, egyébként a tornyai 108 méter magasak, de maga a katedrális is 77 méter magas, úgyhogy nagyon szép, monumentális épület. Egyébként gótikus alapokra valamikor a 13. században kezdték építeni, és akkor különböző történelmi események, meg földrengés, meg egyebek során megsérült, és többször felújították és átépítették, mint hogy most is zajlik a felújítása, és hát a eredetileg gótikus templom ma már ilyen neogótikus, tulajdonképpen visszatérve az eredeti stílushoz retroztak itt a különböző korok során. Ez a buszos snitt akár Budapesten is készülhetett volna, de hát azért a háttérből látjuk, meg apró jelekből, hogy nem Budapesten vagyunk, de a busz ugye úgy néz ki, mint a volános MAN-ek. Most nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű itt a Zágrábnak a belvárosa. És akkor itt katedrális előtt egy szép aranyozott Szűz Mária szobor található. Nem világítós, mint amilyen a Turi Tamás flyer analizátor videójában volt. És nézzétek meg, milyen gyönyörű itt a belváros, nem győzöm hangsúlyozni. Nagyon hangulatos, én élem ezt a zágrábi hangulatot. Egyetlen egy negatív tapasztalat volt, hogy az utcán elég sok helyen tömeg van, és simán fellökik az embert, de hát ez van. És akkor Zsolt kedvéért prédikálunk egy kis pálinkát. Látjátok, ilyen jópofa zágrábos snaps, ilyen tüske, nem tudom, hogy milyen van benne, mert ezt az apró betűt nem tudtam elolvasni, de az alkoholfokából ítélve pálinka, mert voltak ilyen likőrök is, amiket nem iszok én meg, ugye, azokat én nem nagyon szeretem. Azok is jó pofa üvegekbe voltak, de hát pálinkát prédikálunk, és aldis vizet iszunk, albetűs áruházas vizet hozzá, itt Szűz Mária egészségére. Ezeket nézzétek meg, hogy zajlik egy korhű restaurálás. Itt vannak az egyes darabok, kövek beszámozva, itt lerakva. Hát nem lehet egy kis munka, az biztos, ezt összelegózni. Itt a katedrális restaurálása, felújítása folyik. És akkor egy kis vasak a falban. Zágráb azon kevés városok egyike, ahol részben megtartották a gáz közvilágítást. Hát nem tudom, ez is egy olyan lámpa, de így nem látok el odáig, hogy ez belülről gyakorlatilag úgy működik-e, de több helyen Zágrábnak egy jelentős részén gáz közvilágítás van, és lámpagyújtogatók oltják fel és le a lámpákat. És akkor most ebből az irányból is megközelítjük a piacteret, hogy itt is láthassuk a látképet. Nézzétek meg, milyen hangulatos épületek. Természetesen itt is a szuvenírboltok uralják részben a terepet.
van minden más jó. Majomkodunk itt egy kicsit. Egy nagyon pici tartalékkaját hoztam, hogyha az étkezőkocsi esetleg lenne valami gond. Idefelé nem volt probléma, itt viszont most nem húzom az időt kajálással, csak így a hátizsákból kiharapom ezt a kis banántot. Nagyon hangulatos egyébként itt Zágrábban ez az advent, de nagyon népszerű is, nagyon élik az emberek, óriási a tömeg a belvárosban. Egyébként ami... Ja, és kíváncsi lennék egyébként, mondjuk egy sima nyári este is ilyen zsúfolt-e a város, hogy olyankor is ennyire népszerű-e. Ilyenkor adventkor láthatóan igen, és nagyon sokan jönnek magyarok is. Nagyon sok magyar szót hallani. Ugye, nyilván egy egész 10 vagonos szerelvényit a MÁV is idehozott ma, velem együtt, ugye. 6-800 embert, de amúgy is elég sokan vannak, és ami kritika, ami agyfasz így Zágrábbal kapcsolatban, hogy nyilvános WC-kkel nagyon rosszul állnak, egy ilyen, hát én beütöttem a Google-ba, hogy hol van, a vasútállomáson nem találtam meg, ott egy része le is volt zárva az állomásnak, így próbáltam körbejárni, és akkor itt a belvárosban muszáj volt, beütöttem a Google-ba, és akkor egy ilyen plázába találtam, de a női WC az oda vagy 50 méteres sor állt, tehát ott nem tudom, ott biztos, hogy kellett valami legalább fél órát sorba állni, de a férfi WC-nél egy kicsit ugye gyorsabban megy a történet, de ott is várni kellett. Mondjuk cserébe ingyenes a WC, de hát nagyon kevés van így a városban, legalábbis nehéz megtalálni. Most mindenki ide jött. Közben itt mögöttem megnéztük ezt a gyönyörű ortodox templomot is. Nagyon szép belülről, de hát ez is fel van állványozva, nem csak itt, hanem belül is, de szerencsére be lehet menni, és azért meg lehet csodálni, még az állványzat ellenére is. Érdekes a villamosokon, hogy a forgalmi számnak is van egy kijelzője. Látható a vezetőállás bal oldalán. 4 jegyű forgalmi számuk van. Ugye a viszonylat a 14-es, és hogy azon belül hanyas kocsi. És akkor itt látható a világ legrövidebb tömegközlekedési vonala, a zágrábi sikló, funikulár. Jó nagy sorállás van rajta, de most elindultak végre a kocsik. 66 méter hosszú. Ez egy igen röpke kis vonal, de kényelmesebbé teszi itt a felsővárosba vár negyedbe való feljutást. Persze fel lehet lépcsőn is menni. Egyébként ezt a siklóvasutat 1890-ben építették, és nem más, mint a Ganz építette, és külön céget alapított az üzemeltetésére. Mint mondtam, 66 méter hosszú, hát persze azóta már nem az eredeti formájában üzemel, azóta már fel lett többször újítva. Egyébként érdekesség, hogy eredetileg benzinüzemű volt,
és 1934-ben építették át elektromos üzeműre, és állítólag annak idején gyakran előfordult, hogy elakadt, és az utasok kiszálltak és tolták meg, és ezért ráragadt a Zapinjacsa, azaz magyarul gátlómű becenév. Nem tudom, hogy ma is igaz-e ez rá, én szerintem nem. Hangulatos kis lépcsősoron felmegyünk. Úgy döntöttem, hogy felfelé nem veszem igénybe a siklót, mert nagyon sokan vannak, sorba kell állni. Ugye nekem most kevés időm van, majd lefelé lehet, hogy siklózni fogunk. És akkor itt egy kis népművészet a falakon. Скорее. Комерциал. Sok városnál elmondjuk, hogy már ebben meg abban a korban, őskorban, ókorban lakott volt. Hát ezt elmondhatjuk itt Zágrábról is. Itt a Grics, vagy Grik, vagy Greek, vagy görög park. Itt ilyen ásatásokat folytattak, és itt látható, hogy miket találtak az időszámításunk előtti századokból. Itt ilyen ókori görög pénzérme, meg ilyen dolgok, és nagyon hangulatos itt sétálgatni. Nagyon kellemes kis park. És itt láthatók, valószínűleg működőképesen, mert láthatóan karban vannak tartva a korábban említett gázlámpák, tehát ezek szerint itt a felsővárosban még néhány száz ilyet rendszerben tartanak, és ha jól látom, akkor ég is benne az őrláng, és amikor jön a lámpagyújtogató, akkor egy bottal felnyúl, nem is tudom, a csapot nyitja meg, vagy valamit ott elállít, és akkor fog rendesen világítani. És akkor itt a felsővárosban, horvátul Gradecben vagyunk. Itt a horvát zászlók mögött már látható a Szent Márk templomnak a nagyon szép, gyönyörű kerámia fedésű teteje, ami ugye Horvátország történelmi címere, és Zágrábnak a címere van megmintázva. Egyébként ezt a kinézetet, ezt a tetőzetet az 1800-as évek második felében lévő egyik felújításkor kapta. Amúgy már a 13. században említik a templomot. És hát ugye többször elpusztult, átépült, újjáépült, mint ahogy a Székesegyháznál is elmondtuk, ugye földrengések, tűzvészek, tatárjárás, egyebek, és hát minden kor hozzátette a maga stílusát,
itt a gótikustól a barokkon át a neogótikusig minden megtalálható. És most egy kicsit körbejárjuk ezt a gyönyörű épületet, és ha tudunk, akkor be is kukkantunk egy picit. És közben várjuk a lámpagyújtogatót. Nagyon jó lenne elcsípni és felvenni egy ilyen lámpa gyújtást, és a gázlámpának működés közben. Ugye ilyet már nem nagyon látunk máshol. Sajnos itt el van kordonozva a terület, úgyhogy közelebb nem mehetünk, de akkor legalább innen megnézzük. Itt is egy szép nagy karácsonyfa. Pont kitakarja a címeres tetőzetet, de az ugye ezt az előbb már láttuk. Azt hiszem, hogy itt van egyébként a parlament és a városháza is. Talán az lenne a parlament? Hát nem nagyon készültem, ugye nem volt túl sok időm. Nagyon rövid ez a látogatás, így nem tudok mindent elolvasni, de majd kiírom ide nektek. És közben megnéztem, igen, ez a parlament épülete, horvátul Szábor, úgy hívják a parlamentet, és a Szent Márk templomnak a tornya, ami ugye külön áll a templomtól, és hát nem tudom, hogy a másik oldalról be lehet-e a templomba menni, mert itt ezek szerint ezért van ez elzárva, mert hogy a parlament miatt, ugye nálunk is egy időben el volt zárva, nem tudom, hogy most meg lehet-e közvetlenül közelíteni. A Gyurcsány idejében el volt zárva, és azt hiszem, hogy az a városháza. Azt viszont nem találtam meg rövid keresés után. És ami az agykas, hogy egyes ilyen sűrűn látogatott belvárosi és turistás részek nincsenek forgalomcsillapítva, és itt az autók elől kell időnként ugrálni. Ez ott a katedrálisnál is elég kellemetlen volt. Ott a parlament mögötti utca a Magyarországtól való elszakadásnak, az osztrák-magyar monarchiától való elszakadásnak állít emléket a nevében is. Érdekes, hogy már mondjuk például május 1 út, meg ilyenek nálunk is volt, meg november 7-et ér manapság. Én nem emlékszem, hogy mostanában nálunk láttam volna dátumról elnevezett utcát. És nézzétek meg ezt a szép régi feliratot itt, ezt a cégér festést. Sajnos le van kopva. Megnézzük, hogy meg tudjuk-e innen közelíteni a templomot, de úgy látom, hogy nem, innen is el van kordonozva. De most már oda megyünk csak azért is. Megnézzük arról az oldalról is. Hát sajnos erről az oldalról sem lehet megközelíteni a templomot. Itt állnak az Audik. Lehet, hogy valamilyen rendezvény vagy delegáció van, vagy nem tudom, hogy normál esetben is ez így el van zárva. Szerintem nem, mert az útleírások azt írják, hogy erről az oldalról lehet bemenni a templomba. Hát most sajnos nem lehet. Biztos ide is jön Erdogán. Most nagyon jól lehet látni, hogy pislákol az őrláng. Már nagyon várom a lámpa gyújtogatót, lámpaoltogatót. És akkor menjünk egy kicsit ilyen hangulat helyre. Valahol egyébként itt vannak alagutak is. Azt hiszem, hogy a felsőváros alatt. Itt nem tudom, mi van. Remélem, hogy itt keresztül lehet menni. Úgy néz ki, hogy igen. Hát ez csak egy átjáró, ez nem az alagút. Azt most sajnos nem sikerült megtalálni, de lehet, hogy itt van a bejáraton. És itt ég a lámpa, de az nem tudom, hogy gáz-e. Azt szerintem villany, de lehet, hogy rosszul látom.
után van egy ilyen átjáró, és benne egy ilyen kis kápolna-szerű. Van egy kis gyertyabolt, lehet gyertyát gyújtani. Hogy kikér, azt nem tudom, gondolom akiknek azokkal a táblákkal emléket állítottak. És itt már ég a gázsómunka. De az is lehet, hogy ez csak az erős őrláng, vagy fújja a szél, vagy valami rossz, mert olyan furcsán ég. És akkor itt ránk esteledik, jöjjön az adventi hangulat. Itt nem szól a copyrightos zene szerencsére, úgyhogy tudok nektek ilyen adventi fényeket, adventi vásáros snitteket felvenni. És tulajdonképpen a villamos napjegyet azt hiába vettem meg, 2 megállót utaztam összesen, ugye nem maradt idő villamosozni, de hát nem ez a legfontosabb program, azt hittem, hogy bele fog férni, ki szeretne volna menni egy helyre spottingolni villamossal. Kinéztem a jó spotting helyet, de majd amikor csinálok egy ilyen hétvégi, vagy hosszú hétvégi, vagy akár egy hosszabb zágrábi kirándulást, majd akkor kerül erre sor a legközelebbi alkalommal. És akkor így gyalog fogok menni az állomásra, mert hogy az állomásig majdnem végig ilyen adventi vásáros, meg ilyen kivilágított karácsonyi fények vannak, és ebből szeretnék nektek felvenni, és útközben természetesen a villamosokat is felveszem. Itt most megmutatom még egyszer oldalról a villamost, közben ott jön a adventi villamos is. Látjátok, 11-es vonal, 8-as forgalmi. Érdekes, hogy itt így kijelzik a forgalmi számot. És akkor, ha jobban megnézitek, akkor a Mikulás vezeti az adventi villamost. Nézzétek, ott ül a Mikulás, még integet is nekünk. Természetesen visszaintegetünk. Jó lenne rá felülni, macsit ad az embereknek a Mikulás. A kalauz is a Mikulás, a másik Mikulás, nem a nyári. És akkor hát mi haladjunk tovább az állomás felé, hogy nehogy mi legyünk a turista csoportnak az a tagja, akire 500 ember vár. Tudjátok, az ilyen buszos utazásokon szoktak ilyenek lenni, hogy egy egész busz vár mondjuk 2 nénire, akik eltévedtek, vagy túl sokáig kávézgattak valamelyik vendéglátó egységben. Már szól a copyrightos zene, úgyhogy lehet, hogy utónarráció lesz, de azért rámondom itt a dolgokat, aztán majd meglátjuk, hogy mi maradhat. Nagyon élik itt az adventot, az zágrábiak és a turisták. Látjátok, a bank is fel van díszítve, és az állomástól egészen a belvárosig terjedő park feldíszített fákkal, karácsonyi vásárral és mutatványosokkal. Nagyon hangulatos ez a zágrábi advent. De a karácsonyi vásárba ezúttal nem mentünk be, hiszen a rövid néhány órás tartózkodásunk ezt nem tette lehetővé, hogy ott elidőzzünk, itt viszont végig sétáltunk. De szerintem ebből úgy egyszer elég is volt. Fogok jönni Zágrábba, de szerintem nem adventkor, mert hát azért őrült nagy a tömeg ilyenkor itt. Úgyhogy egy sima szürke hétvégén vagy hétköznapon néhány napra biztos, hogy el fogok látogatni, mert tetszett a város amúgy. Meg egyébként ezek a karácsonyi fények is tetszenek, de a tömeg már nem annyira.
kak je to s dijelovima ti kažeš da ima, ali opet stvari kada se neke dogodi, kaj ti da sad zoveš frajera iz Belgije da ti pošalje, ne znam, hoćeš na auto, stvari sad te, Látható a zágrábi gyalogdugó. Nem csak motorizált közlekedésben lehet dugó, hanem gyalogosan is. Hát mi itt most pirosat kaptunk, de mi fogunk menni a sor elején addig is körbe tekintünk. Természetesen itt is az egyik kedvenc téli időtöltés, hobbi és mozgásforma a korcsolyázás. Itt a parkban egy ilyen körbe-körbe vezető jégpályán lehet csúszkálni. Nagyon hangulatos karácsonyi fények között copyrightos zenére, ezért halljátok most a hangalámondásomat, nem az eredeti hangot. Annyira nem látványos, de azért megmutatom, kivilágítva is a gőzöst. És most már közelítjük meg a vonatunkat, és ide nézzetek, hogy mit áll itt a 6. vágány a miénk, ami ugye itt a zágrábi állomáson a két oldalt vannak ilyen kis csonkavágányok, és ide nézzetek, mit állítottak ide a vonatunk elé. Egy ilyen sinobuszt. Ez valamilyen fenntartási gép lehet, mert ahogy látjátok, át van építve. Ilyen áramszedő van rajta, valószínűleg alállomási gép lehet. Hát ez egy jó pofa meglepetés. És akkor ott a mi vonatunk. És hát akkor a városnézős videóban el is köszönök tőletek. Itt a sinobusz mellől megyek, felülök a vonatomra, és a másik videóban viszont folytatódik az utazás. Úgyhogy a városnéző videót nézőktől búcsúzom, köszönöm, hogy megnéztétek, tartsatok velem legközelebb is, köszönöm a csatornatagoknak a támogatást, én most egy újabb 6 órás utazásnak állok elébe, és akkor az utazós videóban látjátok a folytatást, vagy lehet, hogy azt már előbb láttátok, ezt most így nem tudom, sziasztok, csüssz!